Most nézzük, Tóth Milán riporter vagyok, és most jelen pillanatban itt vagyunk a Székesfehérvár Egyházi Múzeumnak a Szent István király életéről és családjáról szóló kiállításon, és éppen arról végzünk egy kutatást, hogy a Szent István királynak olyan volt az élete, és a családja. Most Szent Imre életéről és tanítójáról fogok mesélni, hogy Szent Gellér, aki püspök volt, Szent Imrét tanította, Szent István király fiát, és erről készült egy ilyen takaró vagy plétszerűség is, püspöki ruha, ami éppen Szent István király is ott van, amikor be Szent Imre és Szent Gellér püspök éppen beszélgetnek. Szent István király Székesfehérváron bazilikákat épített, a kápolnát családi temetkező helynek használta. Fiát Imrét az ő helyére temették el. Itt most Szent Imre életéről fogunk nektek bemutatni képeket, és el fogom mondani, hogy mit csinál. Első képen Szent Imre éppen tanul vagy orvos. Második képen találkozik egy szerzetessel, akit úgy hívnak Mor, és beszélget vele. Harmadik képen Szent Imre imádkozik. Utána a negyedik képen Szent Imrét a sírjába helyezik, mert egy vadászbalesetben elhunyt. Most Boldog Gizelláról, most ezen a képen Boldog Gizellát látjuk, Szent István király fiát, Szent Imrét, és az a trükk ebben a képben, hogy nem Szent István királyt látjuk, hanem azt az embert, aki nagyban hozzájárult a festmény megvalósulásához, és így tiszteletből őt is ráfestették. Ennyi volt mára, beszélhetném fejezni, viszlát.